utolsó pillanatban átléptem, s ott, ahol te kezedben tartottad, az álomnak szabad megnyilatkozását, a lelkem a 7. tükörszobába zártam. Ott, ahol a hatványok oldat a fénykorbács, és hulló csillag, mely vízbolygó lelkébe, mint eltévedt gondolat zuhant bele. A királyi vér megfagyott egy pillanatra, hatalmas lánggal csapott a földre, fénye áttörte az idő 6 falát, és síkra szállt